2026. augusztus 9-én még Sendaiban ébredtem, és reggel a 6:35-ös Super Expresszel indultam Tokió egyik legfontosabb budó helyszíne, a Nippon Budokan felé. Aznap rendezték meg az országos gyermek- és ifjúsági Naginata Rensei Taikai-t. Nem egyszerűen egy versenyt akartam látni. Arra is kíváncsi voltam, hogyan tanítják ma Japánban ezt a szamurájok régi technikáin alapuló, modern budó stílust, és milyen értékeket közvetítenek a fiataloknak. Nem utolsó sorban pedig végre belülről is szerettem volna látni ezt az épületet. Bár az elmúlt években több alkalommal is jártam itt, még sosem jutottam be. Szóval másfél órás, körülbelül 350 kilométeres Shinkansen út után a Ryogoku állomásnál lepakoltam a csomagjaimat, és már csak egy kis hátizsákkal érkeztem meg a Tajaszumon kapun keresztül a Kitanomaru parkba. Ez a terület egykor az Edo vár északi udvara volt. Ma hatalmas zöld park veszi körül a Budokant, miközben alig néhány száz méterre vagyunk a császári palotától és Tokió egyik legforgalmasabb városrészétől. A Nippon Budokan története szorosan kapcsolódik az 1964-es tokiói olimpiához. Amikor 1961-ben eldőlt, hogy a judó hivatalos versenyszámként bekerül az olimpiai programba, 525 japán parlamenti képviselő támogatta egy nemzeti budócsarnok felépítését. A következő évben megalakult a Nippon Budokan Alapítvány, az építkezés pedig 1963. októberében kezdődött. A hatalmas épület mindössze 12 hónap alatt épült fel állami forrásokból, közadakozásból és a császár adományából. Nagy tetőívével a Fudzsi-hegy lejtőit idézi, 8 szögletű formája pedig egyszerre 6 hagyományosnak és modernnek. A Budokant 1964. október 3-án az őszi időpont ellenére az 1964-es nyári olimpiai játékok előtt egy héttel nyitották meg. A megnyitó ünnepséget követő első bemutatókon kyudo, sumo, kendo és judo szerepelt. Már ez is jól jelezte, hogy az épületet nem egyszerű sportcsarnoknak szánták, hanem a japán budó központjának. Az olimpia idején október 15-én kyudo, sumo és kendo bemutatót tartottak itt a nemzetközi közönség előtt, október 20-a és 23-a között pedig itt rendezték meg az első olimpiai judo versenyt. Japán a 4 súlycsoportból 3-at megnyert, a nyílt kategóriában viszont a holland Anton Gissing győzött Kaminaga Akio ellen. Ez a vereség Japánban nagy megrázkódtatást okozott, és világossá tette, hogy a judo már nem csak japán budó, hanem világméretű versenysport is. A Budokan ezért számomra a hagyományos japán budó és a modern versenysport világának érdekes meccéspontja. A budó eredeti célja nem pusztán a győzelem, hanem a test, a technika és a személyiség együttes fejlesztése. Az olimpiai verseny viszont mérhető eredményt és egységes szabályokat kíván. A Nippon Budokan története tulajdonképpen e két szemlélet együttéléséről is szól. Nem utolsó sorban pedig világhírű koncerthelyszín is. Éppen 60 éve itt lépett fel a Beatles, és azóta is a legnagyobb sztárok fordulnak meg itt, hogy különleges koncerteket adjanak. A japán zenészek számára olyan ikonikus helyszín, mint nálunk a Puskás aréna. Így a Budokan pontosan azt képviseli, amit a modern budó is. Nem zárkózik be a múltba, hanem természetes módon találkozik a modern világ ritmusával. Legutóbb a 2020-as, ténylegesen 2021-ben megrendezett tokiói olimpián nem csak ismét itt tartották a judo versenyeket, hanem itt szerepelt először, és mindeddig utoljára olimpiai sportágként a karate is. Aznap a Budokan bejárata fölötti felirat az országos gyermek- és ifjúsági budó rendezvény teljes sorozatát mutatta. A programban aikido, kyudo, kendo, karatedo, judo, jukendo, shorinji, kempo és végül naginata szerepelt. Ez 8 budóág, a modern budó azonban 9 irányzatot foglal magában. A 9. nem más, mint a sumo. Szóval az utolsó nap, augusztus 9-e, a naginatáé volt. A naginatát gyakran egyszerűen japán alabárnak fordítják, de ez csak hozzávetőleges meghatározás. A fegyver egy hosszú nyére erősített, ívelt pengéből áll. Hossza, vágóíve és kezelése egészen más mozgásrendszert hozott létre, mint a kard vagy a lándzsa. Fontos különbséget tenni a történelmi fegyver, a régi naginata jutsu iskolák és a ma gyakorolt modern naginata között. A mai hiraganával írt naginata
Nem egyetlen klasszikus stílus vagy korjú iskola neve. Önálló, egységesített modern budóág, amely a régi fegyver technikai örökségét alakította át oktatható és biztonságosan versenyeztethető rendszerré. A naginata, mint eszköz története a 11-12. századig vezethető vissza. A hosszú nyél és az ívelt penge különösen alkalmassá tette a fegyvert arra, hogy a gyalogos harcos távol tartsa ellenfelét, lovasok ellen harcoljon, vagy nagy, söprő vágásokkal több irányt is ellenőrizzen. A tűzfegyverek 1543-as megjelenése és a hadviselés átalakulása után a naginata fokozatosan elvesztette korábbi harctéri szerepét. Az Edo korszak békésebb világában a harcos családok nőtagjainak önvédelmi eszközévé, később pedig a női nevelés részévé vált. Ezért alakult ki róla az a kép, hogy kizárólag női fegyver, holott eredetileg férfi harcosok is széles körben használták. A modern versenyeken használt naginata teljes hossza 210 és 225 cm között van. A penge helyét két összeillesztett bambuszlap alkotja, a nyél pedig tölgyfából készül. A védőfelszerelés részben hasonlít a kendóéhoz. Men, kote, do és tare tartozik hozzá, de a naginatában külön lábszárvédőt, szúneatét is viselnek. Ennek az az oka, hogy a lábszár a naginata egyik legjellegzetesebb célterülete. A hosszú fegyver miatt a gyakorlók félig oldalra fordított testhelyzetben állnak egymással szemben. A technika nem pusztán előre és hátralépésekből áll. A fegyvert vissza lehet húzni, előre lehet csúsztatni, át lehet fogni, és mindkét oldalról lehet támadni. A hivatalos alapoktatásban csúdan, hasszó, gedan, vaki és jódan állásokat használnak. Ezekből emelésekkel, átforgatásokkal és fogásváltásokkal sokféle irányból indítható támadás. A naginata hosszát nem lehet puszta erővel jól irányítani. A kézfinom munkája, a fegyveren végigfutó fogásváltás, valamint a csípő és a lábak összehangolása sokkal fontosabb. A távolság, vagyis a maj különösen fontos, a gyakorlónak folyamatosan éreznie kell, hogy saját fegyvere honnan ér célba, miközben az ellenfél hatótávolságát is figyeli. A hossz előnyt ad, de ha az ellenfél túl közel kerül, ugyanaz a hossz már nehézséget okozhat. Ezért a lábmunka, az időzítés és az ellenfél szándékának felismerése legalább olyan fontos, mint maga a kéztechnika. A találati területek a fej, a csukló, a törzs és a lábszár. Felnőtt versenyben a torok is célterület lehet, a fiataloknál azonban tilos. A fegyvernyél felőli végével is végrehajtható lábszártámadás, de ezt középiskolás korig szintén nem engedélyezik. A naginata technikája ezért egyszerre nagy ívű és finom. Kívülről látványosak a söprő mozdulatok, a siker azonban valójában a megfelelő távolságon, a pontos fogáson, a ritmusváltáson és a kontrollon múlik. A képen látható a Naginata eszméje című felirat így fogalmaz. A naginata gyakorlásával testben és lélekben harmonikusan fejlett embereket nevelünk. A mellette olvasható oktatási irányelv szerint pedig a helyes gyakorlással csiszolni kell a technikát és a szellemet, növelni a lelkierőt és a fizikai képességeket, tisztelni kell a fegyelmet, az udvariasságot és a bizalmat, végül pedig olyan embereket kell nevelni, akik egy békés társadalom javára tudnak cselekedni. Ez már egyértelműen nem egy középkori fegyver használati módját írja le, hanem a budó egyik fontos gondolatát fejezi ki. A II. Világháború után az amerikai vezetés a többi harcművészethez hasonlóan a naginatát is betiltotta. Helyreállítására 1953-ban bizottság alakult, majd 1954-ben megkezdődött az új oktatási anyag kidolgozása. Az Összjapán Naginata Szövetség 1955 májusában jött létre, miután kivált az Összjapán Kendó Szövetségből. Az első országos bajnokságot pedig 70 éve, 1956-ban tartották. 2 évvel később, 1958-ban a szövetség a japán oktatási minisztériumhoz fordult, hogy a naginata ismét bekerülhessen az iskolai oktatásba. A minisztérium ekkor kérte, hogy a modern budóág nevét hiraganával, ne pedig kanjikkal írják. Ezért látható a versenyek és a szövetség nevében is a hiraganás alak. A kanjival írt naginata kifejezés elsősorban magát az eszközt, történelmi szövegkörnyezetben pedig a régi fegyverhasználatot jelöli.
A hiraganás alak ezzel szemben a modern, egységesített budóágra utal. A szövetség 1978-ban rendezte meg először a Nippon Budokánnal közösen az Országos Gyermek- és Ifjúsági Naginata Rensei találkozót. A Nemzetközi Naginata Szövetség pedig 1990-ben alakult meg. A program megnyitóval és közös bemelegítéssel kezdődött. Majd a legkisebbek következtek az alapmozgásokkal. Ezután jött az engi, vagyis a páros forma gyakorlat, délután pedig a védő felszerelésben végzett küzdelem. Az engi során a versenyzők párokban az összesen 8 Shikake-oji gyakorlatsorból előre kijelölt 3 formát mutatnak be. Az egyik fél kezdeményezi a támadást, a másik pedig megfelelő technikával válaszol. Itt nem csak azt figyelik, hogy helyes-e a mozdulatok sorrendje. Fontos a testtartás, a ruházat, a viselkedés, a kiály, a légzés, a két gyakorló összhangja, a pontos célzás, a helyes távolság, a kéz munkája és az anshin. 5 bíró piros és fehér zászlókkal dönt a két pár teljesítményéről. A 8 páston egymást váltották a versenyző párok, majd ebédszünet következett.
szünetben, mivel nem voltam különösebben éhes, inkább rövid sétát tettem. A Budókánnal szemben, a Yasukuni-dóri túloldalán áll ugyanis a Yasukuni-jinja, vagyis az ország békéjét és nyugalmát őrző szentély. A szentét 1869-ben alapították, mai nevét azonban csak 1879-ben kapta. A japánért életüket vesztett emberek lelkeinek állít emléket. Ugyanakkor erősen vitatott hely, mert 1978-ban 14 a tokiói perben A kategóriájú háborús bűnösként elítélt vagy megvádolt vezetőt is az itt tisztelt lelkek közé soroltak. A szentély előtti park közepén áll Omura Masujiro 1893-ban felállított szobra. Ő volt Japán modern hadseregének egyik megteremtője, és nem utolsó sorban a szentély alapításának egyik kezdeményezője is. A háborúkat legtöbbször szomorú monolitokként szemléljük, vagy a dicsőséges múlt, vagy a hősies vereség szimbólumaiként. Közben pedig elfelejtjük, hogy minden véres konfliktus több ezer ember személyes tragédiája is egyben. Azt mondják, hogy a harctéren meghalt emberek közül sokan életük utolsó perceiben csupán édesanyjuk védő ölelésére és néhány korty tiszta vízre vágytak. A parkban az emlékezés forrása nekik állít emléket. Azoknak, akik édesanyjukat hívva, otthonuktól távol, sebesülten, szomjan haltak. A folyamatosan csobogó forrásvíz egyben felajánlás ezeknek a szomjazó lelkeknek, hogy a túlvilágon békére és enyhülésre leljenek. Az 1967-ben felállított emlékmű absztrakt módon egy szerető édesanyát ábrázol, aki tiszta vizet nyújt haldokló gyermekének. A szobor mögött a II. Világháború különböző hadszíntereiről összegyűjtött köveket helyeztek el. Az emlékmű célja, hogy ne a harctéri dicsőséget, hanem az elesettek tragédiáját és az anyai szeretetet helyezze az emlékezés középpontjába. Az emlékezés kertjének cseresznyevirágos kerámia táblái 2019-ben a szentély alapításának 150. évfordulójára készültek Japán különböző prefektúráinak agyagából. Az alkotások a szentélyben tisztelt lelkek emlékét és az emlékezés továbbadását jelképezik. A szentély területén található a Jusukán is, Japán egyik legrégebbi katonai múzeuma. Az épület 1882-ben nyílt meg. Fegyvereket, páncélokat, katonai emlékeket és modern haditechnikai eszközöket mutat be. Ide is tettem egy gyors látogatást. A szünet után a délutáni program következett. A küzdelmek során már csak 3 bíró dolgozott. Egy támadás akkor ér pontot, ha legalább 2 érvényesnek ítélik. Nem elég egyszerűen megérinteni az ellenfelet. A fegyver megfelelő részével, a pontos célterületre, rendezett testtartással
Erőteljes szellemi jelenléttel és zanszinnal kell végrehajtani a technikát. Maga a renszei kifejezés is fontos. Nem pusztán bajnokságot jelent, hanem gyakorlást, csiszolást és nevelést. A verseny eredménye ugyan számít, de a rendezvény elsődleges célja a helyes naginata használat továbbadása és a fiatalok képzése. Több mint 3 évtizede foglalkozom japán budóval, ezért ezen a napon nem csak egyszerű nézőként figyeltem a versenyt, hanem tanárként és gyakorlóként is. A naginata különleges mozgásvilága jól megmutatja, hogyan lehet egy történelmi fegyverből modern, biztonságosan gyakorolható budóágat kialakítani úgy, hogy közben ne vesszen el teljesen a régi hagyomány sem. A Budokánban töltött nap számomra pontosan azt mutatta meg, amiért újra és újra visszatérek Japánba. Itt nem pusztán mozdulatokat és technikákat lát az ember, hanem megtapasztalja, hogyan válik a hagyomány minden generáció számára élővé. Mielőtt Tokióba érkeztem, Észak-Japánt jártam be Szapporótól, Hakodatén és Aomorin át egészen Hirosakiig és Sendaiig. Legközelebb utam egyik legelső helyszínére, a Szapporó közelében fekvő Acutára látogatunk el. Innen indult ugyanis 1892-ben a Jikishinkan Kenjutsu iskola egészen Magyarországig vezető története.